Na, ma eszünk. Nagyon finom a kaja. Igaz? Milyen ritka volt. De csiga jobb volt. A csiga jobb volt. Karod nem kameráztad le, hogy jöttük a csigat. Aha. Csigalnak a bele. Hát kés, jó, vagy... Gabi, neked van kés? Van egy. Hogy megnézni magam. Bennél vagyok. A tózsvarra. Igen? És hogy függeszteik? Ilyen hidegben nem. Matyó? Tíz lesz? Hát de az megpróbálta. Mikor azt ma be is baszta egy dzikie?